Na, ismét egy pici haladás. Leesztergáltam a tokmánytartó lemezt. De szépen beül a perembe. Csinált kés, egy ilyen hatlapanyag, meg egy vidiás ilyen fűrészlap. Kivágtam az éleket, fel van hegezve. Itt kettő, most itt dupla él van, mert úgy tudtam szépen leszedni körbe, meg a peremet kiszedni, a közepét is beesztergálni, úgyhogy semmi nem rezeg, semmi nem nyikorog, mozog, úgy dolgozik, ahogy kell, úgyhogy tudtam én, hogy jó lesz. De rájön a tokmány, a kanyúva, ez visszacsúszik, és akkor ugyanott lesz mindenhol, ez volt most esztergálva. Teljesen jól működik. Pár képet bedobunk, meg még videót. Viszi szépen. Vidi a kép.